szeretek, mondja, de a legszívesebben otthon ülök. To zase před válkou A háború előtt Prágában ott nagy volt a kávéházi élet. Teď nějak ne. Most már nem, nincs olyan nagy kávéházi élet. Po 68. roce lidi zalezli. Az az érdekes, hogy 68 után, mintha az emberek maradnának inkább otthon, elbújnak. Třeba já určitě. Én biztosan. Já chodím se najíst do restaurace. Előfordul, hogy egy-két étterembe beülök, Posadě do kavárny jen tak. de csak úgy nem ülök be egy kávézóba. A čemu se úplně vyhýbám, to jsou hospody. Amik pedig egyértelműen kerülök, azok a vendéglők. Miért? Precsó. Nemám rád. Na, egyszerűen nem szeretem. A sört nem Nemám rád szeretem. ten smrad. A bűzt nem szeretem. Igen, dohányzást. A nemám rád ty keci. És főleg azt a sok dumát. Az semmit mondott dumát. To bla bla bla. Ezt Bla, a bla, kicsit bla. nincsen. Igen, az borzasztó. Nem, Az a rossz, A ne? z toho bla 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 pan Hrabal psal povídky. És Jo? képzeld el, hogy ebből a bla bla blából írta Hrabal úr a maga novelláit. Geniální. A zseniális elbeszéléseit. A Olince jsem pustil Jilla a Jima tohle. Olinkának mutatta meg most a Zsül és Zsimet. Ó, tirararáriraram, tirararárararam, tirararárararam, tarararárararam. No, jak jsme byli v Berlíně, Tudod, mikor? a ona vydala Jean Moreau, Berlinben voltunk és chtěla találkozott vidět Jean nějaký film Moreau-val. s ní. Valami filmet meg akart nézni vele. No, proto jsem jí to pustil. És ezért mutatta meg neki Ale a jsem Zsül és Zsimet. překvapený, jak to De spolupala. meglepett, hogy mennyire tetszik neki. Tehát ez egy gyönyörű film. Ez a krászni film. Költői, Krászni, poetikai. könnyed, gyönyörű film, és ahogy a kamerát kezeli, ahogy vág, ahogy... Egyszer kíváncsi voltam, emlékszel arra jelenetre, amikor a Jean Moreau fölhívja a lakásra az egyik fiút a kettő közül, és kiönti a mérget a mosdóba, és aztán véletlenül meggyullad a szoknyája. Ez semmi, kis vacak, kis hangulat. És egyszerűen kíváncsi voltam, hogy van megcsinálva. És képzeld el, és megállítva a videót darabonként, képzeld, 17 vágás, ez a kis, ahogy fölgyullad a lánga, hogy megkapja a szoknyája, hogy fölkiált, hogy hátralép. Olyan gyönyörű. Ami engem először nagyon megragadott, az olasz neorealizmus volt. Tehát Szika, a Csoda Milánóban, meséje, az Uberto D-ben a nyugdíjas sorsa, a bicikli tolvajok, tudod? Szóval azért ezek az alapok. És akkor hozzájött az a mesélő kedv, amit a Truffaut jelentett, a Jules et Jim-mel, ami azt hiszem, közösen nagyon szeretjük azt a filmet, és szinte kívülről tudjuk, vagy a 400 csapás, és hozzájött a kamerakezelés szabadságával a Godard. 400 csapás? Táti, titi, tátiti, tátáti, táti, tátá, tititi, tátátiti, ti, tátátitá, tátátiti, táti, táti, tititi, titá. P, hogy van a P betű? Pipás pópa, titátáti. Ti, tátáti, ti, tátáti, táti, titi. Egy betűt nem tudtam. Te egyáltalán nem emlékszel rá? Nem. Érdekes, én se rád. 17 éven keresztül építették a házat, naponta 1000 ember dolgozott itt, 40 kiló arany van például az aranydíszekben, 200 iroda, nem is tudom hány autó. Hát a költségvetés egy kicsit olyan magyar módra történt, mert úgy tudom, hogy 18 millió aranykoronára tervezték az épületet, és a végén 38 millióba került, de megérte. Že vy jste vydírali Rakušáky a Rakušáci ty peníze ždímali z Čech. Ugyanis, mert ti szedtétek el a pénzt az osztrákoktól, az osztrákok pedig anyagilag facsarták a cseheket. Tehát az a pénz tulajdonképpen tőlünk jött ide a Takže tohle parlament je építésébe. postavený Ez z těch tulajdonképpen vytržených bramborových políček chudých českých venkovanů. Szerencsétlen cseh földművesek krumpliföldjéről származó pénzből épülhetett fel. Én a főiskola után ugye asszisztens voltam, és Herskó János első asszisztense voltam a Párbeszéd című filmben 1963-ban, és amikor elkészült a film, akkor a Herskó János
stúdióvezető lett. És mint stúdióvezető azt mondta nekem, hogy gondolkozzam az első játékfilmemen. És én hazamentem, leültem, följött a Vámos Tamás, aki barátom volt és operatőr, vele készítettem a rövidfilmeket, meg a diplomafilmemet, és elmondtam neki egy történetet, azt mondta, hogy nagyon jó, és leírtam, és a Herskó egyszerűen átharcolta. Úgyhogy én szinte semmi gondom nem volt, és elkezdtem forgatni a filmet. Ezt a várost eredetileg hosszú utak, mint például a Váci út, meg az Üllői út kötötték össze a Dunával, de hamar rájöttek, hogy ez így nem működik, és kellene valami olyan széles út, ami átfogja az egész várost. Erre egy nagyon alkalmas terület volt a Duna régi ága. Itt tehát réges-régen a Duna folyt. Mindketten nagyon szerencsés évfolyamban jártatok, és mindkettőtöknek olyan tanára volt, akire nagyon-nagyon szívesen is emlékeztek, és nagy tisztelettel beszéltek. Jirka esetében Otakar Váveráról van szó, István esetében pedig Máriási Félixről. Nagyon jó elemző volt, mert építésznek készült, noha nem fejezte be a tanulmányait. Volt egy sajátos módszere arra, hogyan kell a dolgokat egymástól megkülönböztetni. Amit ő több évtized alatt megtapasztalt, azt 4 éven keresztül megosztotta velünk. Teljesen önzetlenül, és ezért nagyon hálás vagyok neki. Megtanított minket arra, hogyan kell reálisan látni a világot, és használni az eszünket. És rávezetett arra is, hogy tömören és világosan fogalmazzunk. Talán a legfontosabb Máriásinál az ízlése volt. Nagyon szigorúan tudta megkülönböztetni az elfogadhatót a nem elfogadhatótól. És azt hiszem, hogy ezt olyan fokon tudta nekünk átadni, hogy nem tudok megnevezni olyan filmet ebből az évfolyamból, tehát az évfolyam társaim munkái közül, amiben valamiféle ízléstelenség van, vagy amiben valamiféle inkorrektség van a szereplőkkel, vagy akár a nézővel kapcsolatban. Egyszer asszisztáltam összesen Hikilova asszonynak, de én már az első napon kirúgtam volna magamat. Nem tudtam, hogy mi az asszisztens feladata. A főiskolán azt tanultuk meg, hogyan kell filmet rendezni, de azt nem, hogyan kell asszisztálni. Vera azért választott engem, és azért harcolt értem, mert bennem megbízott. Ő úgy érezte, hogy az egész Barrandov ellene van. Egyrészt, mert nő, másrészt azért, mert ő eredetileg a csapót kezelte, majd statiszta volt. És a Barrandovban nem vették jó néven, hogy egyszerre rendező lett. Úgyhogy valaki megbízhatót akart maga mellett. Én csak ültem a forgatáson, ő mindig csak kérdezett, hogy nekem tetszik ez, vagy az, ennyi volt. Én a kisujjamat sem mozdítottam, az én munkámat a másodasszisztens végezte el. István, te milyen asszisztens? Én nagyon jó asszisztens voltam. És ez azért volt, mert én rögtön rájöttem, hogy ha az asszisztensi munkában az a szép, hogy én csinálom a filmet, a rendező csak rendezi. Tehát ottan átvettem a parancsnokságot, és arra gondoltam, hogy én szervezek meg mindent, ő mondja meg, hogy mit szeretne, és én mindent a rendelkezésére bocsátok, és mindent megszervezek, és előre kipróbálok. Amikor ő valahova odaér, akkor már minden a rendelkezésére áll. Tehát tulajdonképpen úgy éreztem, hogy én vagyok a felelős a filméről, csak ott jön és megmondja, hogy hová áll a kamera, meg hogy viselkedjenek a színészek, de maga a film az én kezemben van. És talán ami a legnagyobb dolog volt, amit megtanultam rögtön az elején, elkezdődtek mindenféle intrikák. Hogy én mondjam meg a rendezőnek, hogy ez, meg az, meg amaz, meg hogy képzeli azt a rendező, hogy ez, meg az, meg amaz. És én gondoltam, hogy én ezt nem mondom meg. Mi a fenének mondjam meg.
És a rendező is néha mondta nekem, hogy mondjam meg ennek, meg annak, hogy ez, meg az, meg amaz, meg mondjam meg ennek, meg annak, hogy hova menjen. És én nem mondtam meg. És egyszer csak rájöttem, hogy az én dolgom egyik legfontosabb része, hogy mindenki mondhat nekem, amit akar. Én azt soha nem mondom tovább, hanem mindig azt mondom nekik, hogy minden rendben van, ő is nagyon jó, ő is nagyon jó, csináljuk együtt. Ez az Andrássy út, ugye? Amin az opera is van, ami idáig jön, ez volt a városi erdő, ugye? Tu vol ten les, neski les. Eredetileg Sugárútnak hívták, aztán elnevezték Andrássy grófról, aztán volt Sztálin út, aztán volt Magyar Ifjúság útja, aztán volt Magyar Népköztársaság útja. Ezt a teret a politika mindig kihasználta. Ezen a téren a politika mindig reprezentálni akart valamit. Nálunk ugyanezt a szerepet tölti be tulajdonképpen a történelemben a Vencel tér. Masaryk, Hitler, Botwart, Havel, všechno. Minden. Nekem az az érzésem, hogy az apa az a véletlen, szerencsés találkozás, amikor a szakmai tudásomnak a szintje az azonos volt avval, amit a történet igényelt. És ez a kettő valahogy úgy együtt volt. Szóval a film olyan kócos volt, amilyen kócosan én tudtam a szakmát. És hogy ez úgy megfelelt. Tehát ez az a film, amin most, ha újra megnézem, akkor kevesebbet bosszankodom, mint a többin. Tehát kevesebb dolgokról hiszem azt, hogy ezt ki kellett volna vágni, vagy hogy ezt meg kellett volna változtatni, vagy másképp kellett volna megcsinálni. Úgy érezték az emberek, hogy most már kellene egy Magyar Nemzeti Operaház, de mert erre nem volt pénz hosszú ideig, ezért arra vártak, hogy lehetne összegyűjteni azt az összeget, amiből egy ilyen nagyon fontos és reprezentatív épületet meg lehessen építeni. És 1870-ben Andrássy Gyula miniszterelnök meggyőzte a császárt, hogy a császár adjon pénzt, járuljon hozzá az opera építkezéséhez, úgyhogy végül is a császár pénzén és a főváros, Budapest adott pénzt ahhoz, hogy el lehessen kezdeni építeni az operaházat. 1874. szeptember 27-én volt az első előadás, amiben az első felvonás, a Bánkbán első felvonása volt az első rész, aztán a Hunyadi László nyitánya, és végül pedig a Lohengrin első felvonása Ferenc József jelenlétében nyitották meg az operaházat. Pár évvel azelőtt, hogy láttam a Mephistót, a filmet, olvastam a könyvet. A főhős sorsa érdekes volt, és tudtam, hogy Klaus Mann a könyvet tulajdonképpen a saját rokonairól írta. A könyv nekem felszínesnek tűnt, de a film, a Mephisto Brandauerrel, veled, a Koltaival és mindenkivel, az más volt. Annak hatalmas ereje volt. Benne volt mindaz, amit én a könyvből nem olvastam ki. Igen, de hát azért azt tudni Köszönöm. kell, hogy mi, amikor azt a filmet csináltuk, akkor mi már túl voltunk azokon a tapasztalatokon, amelyek Magyarországon történtek 1945 és 1980 között, és azok bekerültek óhatatlanul a filmbe, és ezek láthatóak voltak. Kettő, a világban is olyan dolgok történtek, amelyek miatt a nézők erre rá voltak hangolva. És a Mephisto ez egy nagyon szerencsés találkozás volt, mert véletlenül találkozott avval a nagy kétséggel, ami az egész világon az értelmiséget megérintette, hogy vajon
Vajon bábuk vagyunk-e és használnak, vagy bele tudunk-e szólni a dolgokba? Ha szeretnéd a zenét, akkor nem fáradnál bele, Hans. Te mindig kinevetsz, Juliet, mindig kinevetsz engem. A Mephistóban van egy híres jelenet, amikor a Brandauer a barátnőjével táncol, majd szeretkeznek, és egymásba gabajodva össze-vissza gurulnak az egész szobán keresztül a sarokig. Nem hagy nyugodni az a kérdés, hogy vajon ez előre kitalált koreográfia volt, betanulták, vagy spontán alakult ki a felvétel alatt. Na most, ez egy egészen pontosan előre kitalált koreográfia volt a jelenet 2/3-áig. És egyszerűen felvétel közben olyan lendületbe jöttek, elkezdtek menni egy olyan irányba, ahova nem volt bevilágítva, és nem volt élesség, nem volt bepróbálva, és volt egy pillanat, amikor egyszer csak kimentek a képből, és mondtam, hogy miért nem állt, és azt mondta, hát nem lehet éles, és úgy mondta, hogy nincs fény. És akkor jöttem, hogy kimentek a képből, és ezek szegények nem tudtak velük fordulni, mert nem volt hely, mert nem volt fény, mert nem volt bevilágítva, és ez is hozzátartozik a filmkészítéshez, hogy végül is nagyon jó improvizálni, de ahol improvizál az ember, ott kell, hogy legyen a mikrofon, ott kell, hogy legyen annyi fény, amivel föl lehet venni, és kell, hogy a kamerának lehetősége legyen egyáltalán követni őket. Kubinyics, vigyázz! Fegyvertönkretételért botozás! Harmadik évfolyam, gyakorlat, állj! Szóval ez az épület, ez 150 évvel ezelőtt épült, iskolának, egyházi iskolának, gimnázium volt, reálgimnázium volt mindig, és most is az. Budapest egyik leghíresebb iskolája, Toldi gimnáziumnak hívják. Fantasztikus az épület belülről is, mert őrzi ezt a hangulatot, amely az iskola alapításakor is itt megvolt. A budai vár aljában van, a királyi vár aljában van, tehát Buda környékének egyik híres iskolája, és most indulunk fölfelé a várba. Mindent, amit a Mephistóban tanultam, azt a Rédl ezredesben sikerült technikailag, színészvezetésben, a Brandauer ismeretében, a történet elmesélésének a módjában, a beállítások megtalálásában, tehát a filmi elmesélés és a történet valahogy jobban találkozott, mint például a Mephistóban. Én a Rédl ezredes még a történet szempontjából is szóval fontosabbnak tartom az én számomra. Mert az arról szól, hogy valaki hisz egy szellemiségben, hisz egy ideológiában, és az árulja el őt. A nyugati pályaudvarnak is vannak titkos helyei. Ez a pályaudvar úgy épült, hogy Ferenc Józsefet, a császárt tudja fogadni. Ide érkezett be Bécsből a császár, és ez az úgynevezett királyi váró, és ennek a királyi várónak még vannak különböző helységei. Elnézést a késésért, feltartóztam. Nem önkésettel, én jöttem egy kicsit előbb. Önnek megfelel, ha itt maradunk? Igen. Miért is ne? És, ami a lényeg, itt a vonat.
Otaka viszi Tehát a egyet. császár leszállt a vonatról, vörös szőnyeg, és ide bejött. És ott várta a hintó. Igen. Emlékszem, a Mephisto egyik legnagyobb élménye volt számomra, szégyenteljes és zavarba ejtő élménye volt, hogy Nyugat-Berlinben forgattunk, és a producer az első forgatási nap nem jött el, mert valahol dolga volt, és másnap eljött és kérdezte, hogy minden rendben van, nem mondtam, hogy igen, mindenkivel meg vagyok elégedve, hát mondtam, nem egészen, szóval például kivel van probléma. És akkor elkezdtem a magyar módra, hogy Pesten az ember beszélt a gyártásvezetővel, vagy a stúdióvezetővel nyafogni, hogy hát ez a kellékes, ez mindig lassan hoz mindent, és mást hoz, amit kérek, és hát nem igazán jó ember ez, de hát majd valahogy a dolog megtörténik. Tehát pontosan úgy beszéltem vele, mint ahogy megtanultam Magyarországon, hogy kell beszélni kellemetlen emberekről a főnöknek. És ebben a dolog elmúlt, és másnap bejöttem a forgatásra, és egy ember állt a díszletben, és rakogatta a kellékeket, és kérdeztem, hogy maga kicsoda. Azt mondja, én vagyok a kellékes. Mondom, hogy hát nem maga a kellékes, hát tegnap más volt a kellékes. Igen, de őt ön kirúgatta. Én? Én nem rúgattam ki senkit. De igen, ön nem volt vele megelégedve, és elküldték, és én jöttem most helyette. Úgyhogy én 1980-ban megtanultam, hogy az ember nem beszél össze-vissza, ha valaki nem tetszik, először félrehívja, megmondja neki, megbeszéli, hogy lehetne jobban, és csak ha a dolgok nem működnek, akkor próbál változtatni. Amatőr szereplőkkel próbáltam megcsinálni a legelső filmjeimet, vagy sok amatőr szereplőkkel a színészek köré, rengeteg amatőr, hogy autentikusak legyenek, hogy természetesek, hogy valóságosak legyenek. És akkor szép lassan megtanultam, hogy ahol valami drámai változás van, ahhoz színész kell. Otakar Vávra úr mindig azt mondta nekünk, hogy az arcot kell jól kiválasztani, mert az embereknek másfél órán keresztül azt kell nézni. Nekem van egy egyszerű módszerem a castingra. Elképzelem, hogy elmennék-e ezzel az emberrel túrázni. És ha olyan érzésem van, hogy nem, akkor tudom, hogy rossz. És nem választom ki a szerepre. Muszáj kimondanom ezt a szót. A nézőket el kell csábítani egy történethez, egy karakter szeretetéhez, és ezen múlik minden, de hogy ez megtörténik-e vagy nem, azt az ember nem igazán tudja előre, csak reménykedik, és nagyon sokszor mellé nyúl, ezt meg kell mondanom. Neked sokat kellett például birizgálnod Annette Beninget, hogy egyetlen egy pillanata sem legyen visszafogottabb, vagy egy picit hűvösebb, mint amilyennek gondoltad, vagy ő abszolút úgy hozta a figurát? Ez a vágásnál történik meg, amikor az ember olyan dolgokat választ ki a felvett anyagból, amiről úgy érzi, hogy ő rá személyesen hat. Azt hittem, most azt fogod mondani, hogy a vágásnál még az erotikus kisugárzáson is lehet korrigálni, de hát tudjuk, hogy nem. Lehet korrigálni. Hogy van? Hogy az ember azokat a dolgokat választja ki, amik így működnek, és ami valami miatt, mert rossz nap van, vagy véletlenül a pillanat rossz volt, nem így működik, azokat kihagyja. A Ferencvárosnak ez a része szintén az 1800-as évek végén alakult ki, de ahol most állunk, itt még egy pár évvel ezelőtt egy pékség volt, mégpedig a környék legjobb péksége, egy kis zöld földszintes ház, a Báránypék. Ebben az utcában nagyon szép polgári házak voltak, egy házat szeretnék megmutatni. Szóval ez volt a környék legszebb házainak egyike. Csodálatos, hatalmas nagy lakásokkal és egy fantasztikus udvarral. Eredetileg egy szeszgyár volt hátul az udvarában, és tele volt hordókkal, és csodálatos platánfákkal. Megérkeztem Budapestre, a forgatáson nyugalom, béke, mindenki csendesen beszélt, szinte nem történt semmi. Ezelőtt hosszú ideje nem voltam forgatáson, úgyhogy megijedtem, és arra gondoltam, mikor lesznek egyáltalán készen. Aztán az egész gyorsan ment, szép volt. De nem tetszik nekem, hogy kivágtad magad.
Többször benne voltam már filmekben, és a legtöbbször kivágtam magam. Zavart, hogy egy kicsit lassabban ment a jelenet, vagy valami, és gyorsítani kellett a filmen. Szóval mindig elkap a fiúság, hogy hadd legyek benne a filmben, és aztán a vágószobában meg mindig úgy gondolom, na, ki ezzel a statisztával? És ezt most komolyan mondom, hogy Kár, mert én örültem volna a közös jelenetnek. hát volt is egyszer egy közös jelenetünk, de abban én nem voltam jó, és sokkal jobb volt a lendület, hogyha azt a kicsi részt kivágtuk. Igazad volt, tényleg gyönyörű. Az oltár előtt térdepel és imádkozik. Ennyi, nagyon jó. A másodikat kérem. Tehát uraim, most az a jelenet következik, amikor a tiszturak a hölgy után lopakodnak, és leszólítják a halászbástyán. A középkor óta itt magyar királyi várak vannak, amelyeket nagyon érdekes módon építettek, mert amikor újraépítették a várat, akkor mindig az előző fölé építették. Hát itt tulajdonképpen egymásra épített várak vannak. Na, ez Budapest. Ez Budapest, ezt kell nézni. Látod? Ez egy találkahely. A ló farka alatt. Úgy nevezzük. Ugye a farok alatt találkozik. Nálunk a békafent. Itt ült, ezen a padon, és utána jött, és itt jövendölte meg. Eljön az a nap, amikor Hitler úr nem hagyja úgy, minden németet felszabadít. Ha valaki engem befolyásolt, az Renoir volt. A kortársak közül én mindig a Fellinit imádtam, mert az élet felfogása közel állt hozzám. Örült az életnek, és annak, hogy szórakoztathatta a többieket. Egyszer én is találkoztam Bergmannal, csak röviden, és azt kérdezte tőlem, hogy magam írom-e a filmjeimet. Mondtam, hogy nem, és megkérdezte miért. Azt válaszoltam, hogy nekem itt nincs. Ő erre azt mondta, hogy nem itt kell, hogy legyen, hanem itt és itt. Ezt mondta. Igen, ő így gondolta. Igen, igaza van. Nos, a kollégáim, Válcsor, Hikilová, Jaromír Híres, Honza Nemec, mindegyikük elkészítette már az első filmjét, és sikeresek voltak. Fesztiváldíjakat kaptak, és elkezdődött a Cseh új hullám. Én voltam a legfiatalabb, még a katonai szolgálatomat töltöttem. Valaki közülük, nem tudom melyik, meglátogatott. Ott álltam egyenruhában, és mondta, hogy filmet forgatnak, Hrabal rövid történeteiből. Az első könyve, a Gyöngyök a mélyben, épp akkor jelent meg. Imádtam Hrabalt. Ismertem minden írását, amik a folyóiratokban megjelentek, és rávágtam, én is szeretnék veletek dolgozni. Akkor olyan helyzet volt, hogy senki nem kérdezte az eredményeimet, így a Hitilova film asszisztensi tapasztalatával már filmet készíthettem. Ez volt a Baltazár úr halála.
Szabadságot kaptam, és valamivel több mint egy hét alatt leforgattuk. Mivel jól sikerült, még a katonai szolgálatom alatt eljött hozzám a dramaturg, és kezembe nyomta a szigorúan ellenőrzött vonatok kéziratát, hogy megcsinálnám-e. Könyvben akkor még nem jelent meg, csak kézirat volt. Egy részletét újságból már ismertem, és anélkül, hogy elolvastam volna a kéziratot, azonnal rávágtam, igen, megcsinálom, amint lejárt a katonai szolgálatom. Úgyhogy a katonaság után elkezdtem a Barrandovban dolgozni, ahol később megtudtam, hogy előttem 3 rendezőnek, jó rendezőknek is felajánlották. De ők nem akarták megcsinálni, mert megijedtek. Lehetséges, ha én akkor elolvastam volna a kéziratot, szintén megijedtem volna. De én olvasás nélkül rábólintottam, így muszáj volt megcsinálni. Amikor a szigorúan ellenőrzött vonatok olyan óriási sikert ért el, és megnyerte az osztálydíjat, akkor én emlékszem, hogy mi mindannyian mennyire örültünk, hogy ez azt jelenti, hogy a mi generációnk most végre megérkezett a filmművészet, el fognak minket fogadni. Mint ha valaki egy közületek nyert volna. Igen, teljesen úgy éreztük. Azt teljesen úgy éreztük, hogy egy közülünk csinált valamit, amire fölfigyelt a világ. Az nagyon fontos volt. Už vlastně 42 lety. Tulajdonképpen, ha jól számolom, most már 42 éve, 66-ban forgattuk itt a szigorúan ellenőrzött vonatokat, valamikor februárban. Pan Šofr s panem Sofr úr architektem našli a díszlettervezővel tohle ideální místo, protože nagyon ideális helyet jednak találtak která není számunkra. příliš frekventovaná. Je tu Nem egy túlságosan forgalmas hely, poměrně klid a má to uzavřený horizont. nyugalom és a zárt horizont. Ničím. Nem zavart Měli jsme bennünket senki. výborný spolupráce tady s těma lidma, která tady Nagyon kellemes volt a munka azokkal, akik itt dolgoznak, tehát a tady jsme vasúttal. postavili nahoře věž, Egy tornyot építettünk kde fel jsme oda, s panem Šofrem mohli točit ze zhora. és akkor fentről is tudtunk forgatni Hezký bylo, Sofra že úrral. Az ty volt a szép. technici, Ott, ahonnan ledobják Ano, végül is. ano. Jak odkud to shodí. ty dva kluci, co nosili kamery, A két fiú, měli aki, závrať, tak jsme to tam tahali spolu všichni. a két fiú nagyon-nagyon szédült, akinek fel kellett volna, hogy jöjjön oda a toronyba, úgyhogy mi ketten voltunk csak ott Sofra úrral, az operatőröm és én. Dráhy nejsou tak nějak. Ott azon a részen jött a hölgy lovon, biztos emlékszel arra a jelenetre. Természetesen. Az arisztokrata hölgy a lovon. Pani arisztokratka, áno, Stalo nakon. se, že ten kuň trošku jaksi zaškrtl na těch kolích. És a sínek között valahogy megbotlott a ló, Schodil. a hölgyet ledobta, Paní herečka Fialová dostala otřes mozku. agyrázkódást kapott a színésznő, Fialová. Celého toho museli prostě řadu scén vynechat z toho scénáře, protože už jsme s ní nemohli točit. Aha, és éppen ezért aztán a további jeleneteket ki kellett hagynunk, mert nem tudtuk már forgatni vele. Naší generaci máme to štěstí. A mi generációnknak az volt a szerencséje, hogy amikor felnőttünk, nem volt televízió. Így volt időnk olvasni, és ennek valószínűleg pozitív hatása volt. Nagyon szerettem az irodalmat, a cseh irodalmat. Később persze néhány külföldi szerzőt is, oroszokat, franciákat és amerikaiakat is. Úgyhogy szerettem olvasni. És tulajdonképpen még azelőtt, hogy tudtam volna, hogy filmes leszek, már vonzott az irodalom. Tak tohle je baráček, který Ez az si a ház, pan Hrabal koupil někdy amit Hrabal v úr roce 65. talán 65-ben, Ne, později, 67. nem később, 67-ben vett. A
Představil si tu terásku tady. És még ezt a kis teraszt ráhúzta, Hordil a v klidu vlastně až és itt élt nyugalomban, do svýho konce. A já jsem sem za ním élete jezdil. végéig. Ide jártam Tady hozzá, jsme spolu megegyeztünk, hogy v tomhle majd baráčku jövök hozzá, Kamesztje. és ott volt a szomszéd házban, Já jsem se panu Hrabalu říkal, kártyázott a felesége, és mondta nekem a Hrabal úr, hogy menjek el érte, hívjam őt, hogy megjöttem, és hogy jöjjön haza. Oda mentem érte, és ahogy ő kijött a házból, tak pan Hrabal byl tady u toho Hrabal úr vchodu, itt állt a bejáratnál, já jsem mu chtěl ukázat. meg akartam mutatni, hogy milyen gentleman vagyok. Megfogtam, karjaimba vettem Hrabal úr feleségét, és hoztam őt ide Hrabal úrhoz. Itt sajnos valahol A megbotlottam, paní Hrabal pustil. és elengedtem Hrabal úr feleségét. Týden ležela, Szegény 1 hétig feküdt, měla něco se zádama. itt valami a hátával Pan történt. Hrabal pak prskal a říkal, tak Prüszkölt Hrabal úr. Meg A akartam já musím mutatni, týden obskakovat svoji ženu a starat se o ní. persze te meg akartad mutatni, hogy milyen gentleman vagy, én meg itt most napokon át ugrálhatok körülötte, hogy ápoljam őt. Já nevím, jestli to umím. Én nem tudok írni, és nem is szeretek írni. Ez a bajok okozója. Semmiképpen sem írok szívesen. És aki semmit nem tud, annak nem marad más, mint maga az élet. Ezért mentem a filmhez. És kamatoztattam az olvasói tapasztalataimat. Azzal, hogy filmre vittem a jó irodalmat. Ez volt a szerencsém. Úgy gondolom, hogy az irodalmi művek adaptációja fordítói munka. Én ehhez csak hozzáteszem azt, amit a filmről tudok, és ezekkel együtt Hrabal úr szolgálatába állok. Erre mondott te azt, hogy ez szerzőség. Nekem pedig ez a gyenge oldalam, mert a Hrabalból csak néhány dolgot használok fel. Ami neked a filmjeimben tetszik, az már a Hrabalban benne van. Én csak átteszem az egészet a filmvászonra. Hrabal maga sokkal gazdagabb, például vannak sötét oldalai is. Olyan dolgok, amelyekre én nem rezonálok. Ami a Postrizsinei sör, ez tulajdonképpen a sörgyári kapricsónak az eredeti címe. Postrizsini, a Nimburgi sörgyár kezdte gyártani ezt a sört. Hrabal úrnak van még egy nagy érdeme viszont, ami Postrizsint, a szót illeti. Mi nagyon nehezen találtuk meg azt a sörgyárat, ahol forgatni tudtunk, hiszen a kommunizmus idején a kis sörgyárakat megszüntették, és csak a nagyokban gyártottak sört. Kolko? Több mint 100 sörgyárat nézett meg a díszlettervező Csehországban és Szlovákiában is, vagy lerombolták, vagy iszonyú állapotban volt. Hozzáépítettek valamit a sörgyárhoz, tehát nem volt szép, nem volt eredeti. Míg nagy nehezen Morvaországban, Dalesicében talált egy sörgyárat, amelyet nemrég hagytak el, még jó állapotban volt, tulajdonképpen csak a berendezést költöztették ki, és ott forgattuk a sörgyári kapricsót. Amikor befejeztük a forgatást 80-ban, tak do roku 89 ta budova chátrala a skoro spadla. 89-ig iszonyú állapotban volt a sörgyár épülete, egyre rosszabb és rosszabb állapotban, már majdnem összedőlt, de a rendszerváltás után jártak arra nyilván olyanok, akik Brünnből jöttek, vagy Bugyajovicében dolgoztak, és felfigyeltek a sörgyár állapotára, és mivel nagyon szerették, Hrabal urat nagyon szerették a filmet, a sörgyári kapricsót, ezek az emberek megvették az épületet, a sörgyár egykori épületét, és újra elkezdtek sört gyártani. Legalább 25-öt érdemelne. A popómra? A popójára. De ott fönt a magasban gyönyörű lehetett. Gyönyörű. Gyönyörű volt, mert veszélyes volt. És mert veszélyes volt, igazi volt.
mind a mai napig zajlik a sörgyártás, sőt ott van egy sörgyári múzeum, még ráadásul a Sörgyári Capriccio című filmnek is megvan a részleg a múzeumban, és minden évben a nyári szünidő első heteiben fesztivált rendeznek, ahol filmeket vetítenek, hangversenyt rendeznek, és engem minden évben meghívnak erre a fesztiválra. Mi a baj, gyerekek? Fantasztikus, hogy bemegy a vaddisznó az iskolába, és ott gyerekek padok tetején nézik végig, ahogy az osztályteremben lelövik ezt a vaddisznót. És az egész vadászlakoma, és az emberek, ahogy viselkednek egymással, szóval nagyon szeretem a filmet. Jak by tady bylo krásně, kdybych tady nebyl já. Milyen szép lenne itt az élet, ha nem lennék itt. Igen, ez egy gyönyörű mondat. Kétszer is mondja a filmben, hogy milyen szép lenne itt az élet különben. Dvakrát to poviasi vo filme túto vetu. Nagyon szerencsések voltunk, tulajdonképpen ősszel forgattunk, nagy volt az almatermés, jó időben forgattunk, egyetlen egy alkalommal sem esett. Nem is tudom, hány nap alatt forgattuk le a filmek. 2-3 hét alatt voltak éppen. Most közben azon gondolkozom, hogy Hrušinský úr mondja ki mindig azokat a dolgokat, amiket... Vždy Hrušinský vysloví tie vety, ktoré... Te mondanál a legszívesebben, vagy te is mondasz ilyen dolgokat. By si povedal ty, alebo ty hovoríš tiež podobné vety, jak on vo filme. Ő mondja azt, hogy... On povie. Hogy ott ülnek és eszik a kolbászt, és isszák a sört. És ő mondja azt, hogy milyen szép lenne megőrizni ezeket a pillanatokat. Jaké krásne by bolo si zachovať tieto chvíle. Jó, to je tam, ano, igen, mindig ő mondja ezeket a dolgokat. Ő mondja azt, amit te mondasz, igen. Áno, vždy on hovorí tie vety, čo by si ty najradšej asi. Rudolf, no, to mi stýska. Rudolf, igen, ő nagyon hiányzik nekem. A normalizáció alatt, 68 után nem forgathattam, aztán már hagytak filmezni, de arra vigyáztak, hogy csak rendezzek. Filmben nem szerepelhettem. Később már lehetett, de csak negatív szerepet kaphattam, mert még mindig a 68-as voltam. Ebből ki akartam törni, ezért magamra osztottam a szerepet a Mesés férfiak Kurblival című filmemben. Hiba volt, mert nem tudom, hogyan csinálja Orson Welles és mások, de kosztümben, kisminkelve stábot irányítani, az szörnyű. Az borzasztó érzés. Ráadásul szemben állni Hrušinskýval, én akkor nagyon szégyeltem magam. Tulajdonképpen elrontottam a filmet, mert sem a rendezésre, sem a játékra nem tudtam koncentrálni. Akkor azt mondtam magamban, hogy ez soha többé nem fog előfordulni. Vagy ha nem elég világos, amit mondasz, ha nem tudod a legrövidebben elmondani, hogy mit kérsz célirányosan, akkor az instrukció semmit nem ér. De most ezt lehetett megtanulni a kamera előtt állva, fordítva. Tehát álltam a rendezővel szemben, és mondta, és arra gondoltam, hogy ezt nem értem. Ezzel nem tudok semmit se kezdeni. Ez a mondat nem visz engem sehova. Azt mondja meg nekem, hogy gyorsan vagy lassan. Meg azt mondja, hogy hangosan vagy halkan. És akkor megkérdeztem tőle, hogy hangosan? Vagy gyorsan? Vagy... Tehát, hogy tudja konkrét instrukciókat. Tehát én rengeteget tanultam ezekből a nagyon-nagyon rövid kis jelenlétekből. Amit nem értek, hogy amikor az ember a kamera előtt áll, és közben rendez, mert ez egyszer-kétszer előfordult velem is, akkor én nem magamra figyelek, és a karakterre, hanem közben rémülten figyelem a többi színészt, hogy elég jó-e, és hogy ez nekem megfelele. Ergo a szemembe lehet látni, hogy én kontrollálom a többit, és akkor már nem jó az jelenet. Egy gondunk volt csak. Jak to dělat, aby nebyl aspoň vidělen? Hogy kilássunk. Csak ez volt az egyetlen gond.
Nehéz volt lezárni az utcát, hogy az autók... Nem zártuk le. Gondosan elkerültük azokat a helyzeteket. És később majd kigumiztuk azokat, akik ott sétáltak. Nehéz az volt, hogy az ablakokat elkerüljük forgatás közben, tehát a kilátást. Itt volt a főpincér. Itt volt a főpincér helye. Az a film egyik legszebb szereplője. Az egy fantasztikus karakter, aki itt áll középen, és ő a főpincér. Hát az egy fantasztikus pasas. És hát a színész zseniális. A vůbec herec pán Huba je geniální. Amikor elmentem Prágába a forgatásra, én azért nagyon örültem, hogy mehetek, mert gondoltam, hogy megnézem, hogy születnek ezek a fantasztikusan költői és intim filmek. És azt kell mondanom, hogy 10 perc múlva otthon voltam. Szóval annyira otthon éreztem magam, hogy mindenki halk, hogy minden finoman történik, hogy mindenki odafigyel a másikra, hogy ugyanolyan intimen készül a film, mint amit a filmvásznon látok, hogy előfordult, hogy Érka fölemelte a hangját, de ez velem is előfordul, mert hát az iskolában rendet kell néha teremteni a gyerekek között. Úgyhogy egyszer-kétszer előfordul, hogy az ember egy kicsit hangosabban beszél, de az se komoly. Tehát utána is rögtön jön egy gesztus, ami fellazítja az egészet, 1-2, a többiek, akiknek ez nem szól, tudják, hogy őket ne zavarja meg ez a felemelt hang. Ez a film egy utazás, és nincs olyan ember a filmkészítők között, aki előre meg tudja mondani, hogy hova érkezik meg ez a vonat, vagy ez az autó, hogy mi a végeredmény, azt senki nem tudja. Annyira bizonytalan minden, akkor legalább érezzük jól magunkat utazás közben. És ez pedig csak akkor lehet, hogyha a rendező azt a rettenetes feszültséget, amit az ő vállát nyomja, mert a pénz, az idő, az emberek pillanatnyi tehetsége, rengeteg probléma nyomja a rendező vállát, azt nem szabad átadni a stábnak. A stábnak a nyugalmat, a jókedvet kell érezni, és azt, hogy ők azért vannak ott, mert ők a legjobbak. És akkor nekik mindent szabad azért, hogy a tehetségüket kiéljék. Ennyi. A főiskolán az első év első óráján Schmack professzor azt mondta nekünk, ha jó a forgatókönyv, jó az operatőr, jók a színészek, jók a munkatársak, majd rámutatott Hikilova asszonyra, és hozzátette, jó a csapó, akkor nincs is szükség rendezőre.